szimplakerti háztáji piac 2012 nyara óta működik minden héten, előtte már 2011 őszén elindult ez kísérleti jelleggel a Szimplakerten belül. A Szimplakert tulajdonképpen az első olyan szórakozóhely volt Budapesten, amire a népnyelv a romkocsma jelzőt aggatta, és a kezdetek óta az a működési filozófiája, hogy csak a söreladásból, illetve a vendégletesból termel bevételt, és emellett mindenféle kulturális szolgáltatást nyújt ingyen. ...2011-ben támadt először az ötlete az egyik tulajdonosnak, hogy az általa máshol szervezett termelői piacot ő kísérleti jelleggel behozná a Szimplakert falai közé. Úgyhogy így indult el 2011. októberében először szombat este az esti termelői piac. Az elsődleges célunk egyébként a piaccal az volt az egyik, hogy a termelőknek árusítási lehetőséget biztosítsunk, a másik pedig az, hogy kifejezetten a Kazinczy utcában, illetve a környéken lakóknak nyújtsunk egy olyan lehetőséget, ami mint egy kárpótolja őket azért, amit egyébként a Szimplakert működése miatt ők mondjuk éjszakánként, esténként tapasztalnak. Barát József vagyok Nagykörűből, nagykörűi őstermelő. Nagykörű a Magyarország cseresznyés kertje, 150 éve termelnek cseresznyét, de mindenféle zöldség, gyümölcs megtalálható a mai napig, mert a gyümölcsösök között az őseink odaültették azokat a gyümölcsöket, amelyek egész évben biztosították a piacra járást és a megélhetést. A Szimplakertnek azért örülünk nagyon, mert itt értő közönségre találunk, és ide elhozhatjuk a legszebb árunkat, amivel Nagykörű és a saját magunk hírnevét is tudjuk öregbíteni. Horthy Rezső vagyok Lajos Mizséről. Egy kis 10 hektáros tanyánk van, birtokunk van ott, 77 kecske és 17 tehénnel gazdálkodunk. Tejterméket állítunk elő, tehén és kecske termékeket készítünk, ami azt jelenti, hogy a tejből a teljes vertikumot megpróbáljuk felfogni, tehát készítünk tejföl, joghurt, vaj és a sajt arzenát, krémsajt, lágysajt és ordát készítünk a savóból. Itt a Szimpla piacon, amióta a Szimpla elindult, mint termelői piac, azóta jelen vagyunk. Igazából egy vasárnapot nem hagytunk még ki. Mindig próbálunk újabb és újabb termékeket hozni. Igen igényes a piac közönsége, tehát akármit tulajdonképpen nem lehet eladni. Bodor Tibor vagyok, Etyekről érkeztem, Etyeken gazdálkodunk családi gazdaságként feleségemmel ketten. Zöldség, gyümölcs, gyógy- és fűszernövény termesztéssel és feldolgozással foglalkozunk. Termékeinknél nagy súlyt helyezünk arra, hogy tartósítószermentes és kíméletes feldolgozás során készüljenek el, illetve egyedi csomagolást alkalmazunk, amelyek láthatók a termékeken. Szinte kezdetektől fogva itt vagyunk a Szimplában. Szeretünk ide járni, mert egy különleges helyszínen tudjuk megjeleníteni a termékeinket, illetve be tudjuk mutatni a vásárlóknak, és hosszú távú vásárló-eladó kapcsolatot tudunk így kialakítani. Ennek a vállalkozásnak egy nagy előnye, hogy számtalan társadalmi hasznot és előnyt tud egy projektbe gyúrni. Ilyen például az, hogy vidéki kistermelőknek és valóban kicsi kistermelőknek tudunk rendszeres árusítási lehetőséget és bevételt biztosítani. Mi leginkább zöldség és gyümölcs termesztéssel foglalkozunk. Szörpöket és lekvárokat készítünk a téli időszakban, illetve ilyenkor nyáron
Látjátok, hogy bogyós gyümölcsöket árulunk itt a piacon. Lehet vasárnap vásárolni. Családias a környezet. Hát a nevem Mecser István, kolléganőm Ágika, és füstölt húsokat, füstölt termékeket árusítunk. Isaszeg és Dány közül egy 40 hektáros tanyáról kerültünk ide. Ezeket a termékeket zárt rendszerben állítjuk elő, tehát mi termesztjük a takarmányokat, hagyományos tartástechnológiával feldolgozzuk és elhozzuk a kedves vevőknek. 40 hektáros a birtokméretünk, nagy segítségünk a szimplakert, mivel viszonylag könnyen megtermesztjük és elállítjuk a termékeket, de viszont reakcióba kell lépjünk a kedves vevőkkel, ahol egy nagyon nagyszerű helye a szimplakert, itt sok kedves vevővel találkozunk, és hát örömünkre van, és köszönjük, hogy itt lehetünk. Sok más ilyen kapcsolódó programunk is van a piacon. Hát ezek közül a legfontosabb az a közös lábos program. Szerettünk volna egyrészt megmutatni a vásárlóinknak azt, hogy ezekből a termelői dolgokból lehet főzni, lehet rendes ételeket összerakni. Azt találtuk ki, hogy gasztrobloggereket, közéleti személyiségeket hívtunk meg, és kértük meg őket arra, hogy ezekből az alapanyagokból főzzenek valamit, amit becsületkasszás rendszerbe adományokért cserébe eladtunk. Most a héten egy visszajáró csapatunk volt, ők Duci csapatnak hívják magukat, karancslapújtői nénikről van szó. Ők az a csapat, akik igazából nem is civil szervezet, csak egy baráti társaság, és emiatt nagyon szeretik ezt a mi pályázati rendszerünket, hogy mi igazából nem a papírt nézzük, hanem azt, hogy ki milyen céllal jelentkezik. Ők imádnak főzni, és ezért hát nagyjából fél évente egyszer el szoktak ide jönni, főznek, és a bevételből utána karancslapújtőn ismét főznek, és az ottani hátrányos helyzetű, rászoruló gyerekeknek juttatják el ezt. Hogyha esetleg úgy adódik, hogy a közös lábosból nem fogyna el minden, ez néha elő szokott fordulni, az sem megy szerencsére veszendőbe, mert az ott megmaradt élelmiszereket pedig a heti betevő csapatának szoktuk továbbítani. Ők minden vasárnap a Klauzál téren osztanak ételt hajléktalanoknak, és olyankor 10-20-30 adaggal mi ezt a mennyiséget meg tudjuk toldani. A termelői piacnak önmagában a koncepciója is a fenntarthatóságot célozza, ezen kívül figyelünk rá, hogy minden más apró részletben is minél inkább környezettudatosan és fenntarthatóan működjünk. Ebben szerencsére a termelőink is partnerek, nagyon sokaknál például nem lehet nájlonzacskót kapni a vásárláshoz. Hál' Istennek ezt tudják a vásárlók is, nagyon sokan úgy érkeznek már hozzánk, hogy teljesen felkészültek. A működésünk során a legnagyobb nehézséget az jelenti, hogy egy piac viszonylatban nagyon pici, limitált területen dolgozunk, és nem is tudunk sajnos ennél nagyobbnak lenni. Ezért rendszeresen nagyon sok jó termelőt kell visszautasítanunk. Pont emiatt a legnagyobb álmunk a jövőben az lenne, hogyha a Kazinczy utcában, kint az utcán tudnánk piacot működtetni. Sajnos egyelőre ezzel kapcsolatban még nem találtuk meg a közös hangot az önkormányzattal. Ehhez kapcsolódóan a másik nagy nehézségünk az pedig a tömeg, ami hát valahol egy isteni nagy szerencse is, viszont folyamatosan küzdünk azzal, hogy 10 és 1 óra között nagyon sokan látogatnak a piacra, és emiatt nagyon nehéz közlekedni. Úgyhogy folyamatosan próbálunk egyre több teret bevonni a szimplakerten belül a működésbe, és egyre kisebb helyre szorítani szegény termelőket. Sok csatolt programunknak az is célja a működés során, hogy azt szerettük volna elérni, hogy az emberek ne csak beszaladjanak, kiszaladjanak, és kettő között megvegyék a gulyáslevesbe valót, hanem egy társadalmi szintérként tekintsenek a piacra, ide szervezzenek találkozókat, minél több időt töltsenek el itt, és esetleg akkor is jöjjenek, hogyha éppen egyébként nem szeretnének vásárolni.